Hókusz-Pók költözik. Jaj, hol az ördögben van a halpikkelyes dobozom? Lassan semmit nem találok ebben az átkozott házban. Cicus! Ezt a kotyvalékot ma éjjel el kell készítenem. Nem találom a halpikkelyeket. Dühítő! Ez dühítő! Ó, Hókusz-Pók tava olyan iszakos és büdös. Igen, de csak itt találjuk meg azt a tavirózsalevelet, amit Törpapa kért. Törpapának a levélen lévő gombára van szüksége. A gomba ugyanis varázsszereinek egyik fontos eleme. Undorító, de fontos. Nehogy Hókusz-Pók meghallja. Már sötétedik, és még mindig nincs elég gombánk. Ne aggódj, Törpilla, ma teli hold van. Nézd, Cicus, nézd, már a hold is felkelt, és még mindig nem találom a halpikkelyes dobozom. Semmit nem találok ezen a kis helyen. Nagyobb otthonra van szükségem. Olyan otthonra, amelyben elférnek a könyveim és a varázsszereim. Olyanra megvan a nagy varázskönyv. A nagy varázskönyv majd valóra fogja váltani a kívánságaimat. Hol van a titkos ajtó? Hát itt kell lennie valahol. Az új otthonomban minden titkos ajtó zárva lesz. Itt van az én nagy varázskönyvem. Ó, varázskönyv, ébredj most álmodból! Hókusz-Pók hív téged, unja már, hogy alszol! Ne haragudj, varázskönyv, de nem sokára fogyni kezd a telihold, és előtte még kívánni szeretnék valamit. Jól van, nagy varázsló. Mondd hát, mit kívánsz? Nagyobb otthont, hatalmas otthont, mely méltó lenne egy magamfajta nem jelentéktelen emberhez. Nagyobb térre van szükségem, hogy eredményesen végezhessem a kísérleteimet, hogy elhelyezhessem a felszerelésemet és természetesen a macskámat. Jól figyelj rám, te varázsló. Először rajzold egy gyémántot a porba. Igen, egy gyémántot a porba. Egyél egy kis penészes kenyeret. Igen, egy kis penészes kenyeret. Állj szépen a könyöködre, és ismételd a következőt. Abrakadabra, kaiba nőj nagyra. Menjetek haza, Hókusz meg a macska. Abrakadabra, kaiba nőj nagyra, menjetek haza, Hókusz-Pók meg a macska. Egészen jól ment, Cicus. Hát akkor most már haza is mehetünk, nem? Igen. Alig várom, hogy lássam már, alig várom. De ez nem változott semmit. Ez pont olyan. Nézz körül jobban. Ó, hát ez tényleg nagyobb, de pont úgy néz ki. Hát ez pont úgy néz ki. Nem adtál semmilyen tervet, te boldogtalan. Segíts már, de haszontalan. Megmondom a magamit annak a varázskönyvnek. Szereztünk egy csomó gombát. Visszamehetünk. Gyorsabban! Úgy kell neked, te ronda macska. Nem a könyvtől kellett volna házat kérnem. Különben is mit tudhat egy könyv a házakról? Megvan, megvásárolom álmaim házát. És honnan szerzed hozzá a pénzt, ember? Egyszerű. 6 törpre van szükségem, aki a fémet aranyá változtatja. Gazdag leszek, de először egy nagy törpfogásra van szükségem. Előbb tépd össze a varázslósipkádat. A varázslósipkámat? De hiszen az kicsi karabolta megvan. Tépd össze! Igenis, már is. Most jári keringőt egy sáros macskával. Ugyan, hát honnan szerezek én most egy sáros macska?
Nem igaz, milyen undorító dolgokat kell csinálnom azért a nyavajás törpfogóért. Nem arogsz, te vén varázsló! Itt a törpfogó! Hol van? Hol? Törpfogó láthatatlan! Láthatatlan? Micsoda? Ezért téptem én össze a varázsló sipkámat? Ez nevetséges! Kit nevezelte nevetséges? Örülök, hogy látta, illetve, hogy nem látta, kedves törpfogó. A tervem az egyszerűen zseniális. Itt vagy velem, törpfogó? Itt vagyok. Ha megtaláljuk azokat a kis kék vakarékokat, felét fogom hajtani őket bele a hálóba. Érted? Érted? Ügyi tükreihez sok-sok csillámkövecskére van szükségünk. Remek, 6 törp van itt, és csak egy felé mehetnek. Törpfogó, vágj lent a hálóval. Igenis. Ő ez egyenesen a törpfogó karamaiba üldözi a kis kék vakarékokat. Sikerülni fog! Szia, Miau! Sikerülni fog! Ez micsoda, törpapa? Nem tudom, de rosszat sejtek. Mit évek legyünk? Ugorjatok le, ugorjatok le! Ezek megszöktek, hogy az a törpfogó hagyta, hogy megszökjenek. Hogy merted maga törpfogónak nevezni? Kővel dobálod a törpfogót, majd a törpfogó is megdob téged. Ne húzd el magad, tedd le! Követelem, hogy tedd le! Azt mondtad, a törpfogó láthatatlan. Az is volt, a hálód viszont nem. Ó, nagy varázskönyv, én soha nem kértem tőled láthatatlan törpfogót. Emlékezz csak vissza. Akkor hát mit kívánsz tőlem, mester? Valami kifinomultabb szerkezetet szeretnék. Olyasmit, ami úgy beleolvad a környezetébe, hogy soha nem veszik észre a törpöt. Akkor most jól figyelj rám, varázsló. Rajzolj négyzetet a porba, és járj benne step táncot. Mi? Step táncot? Járj táncot a favedren. Ne búsulj, ha leesel. Mindezt egy ödör vízért tettem. Nem, egy vízi kaméleonért tetted. Remekül beleolvad a környezetbe. Azt látom. Tegyél már le, kaméleon. Jaj, ezen a forró nyári napon olyan jó a vízparton piknikezni. Jaj, de nagyon hideg ez a víz. Törpegek, oda nézzetek, az ott nem hókuszpók. Ne törődjetek vele, törpjeim. Olyan messziről úgysem tehet kárt bennünk. Ezek a nyavajás kis törpicsekek most azt hiszik, hogy biztonságban vannak. Vajon mit tesznek, amikor megtámadja őket a vízi kaméleon? Gyere te is, okoska. Minek? Neked köszönhetően már úgyis csuromvizes vagyok. Jaj, ne haragudj rám, okoska, én nem akartalak lefricskölni. Jaj, jaj! Ez fantörpikus, vizesen még sokkal csinosabb vagyok. Kettő megvan, még 4 hiányzik. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Mielőtt a nap lenyugszik, a kis törp még egyet úszik. Költörp, ne menj be nagyon mélyre. Szia, okoska! Te is jössz? Már csak egy törp hiányzik az aranycsillaroshoz. Jaj, segítség, törpapa, segíts! Tarts ki, törpilla! Erezd el, te vízi szörny, erezd el! Remek! Már csak egy törp hiányzik. Bármelyik törp megteszi. Most véged! Na hát, törpapa, eltűnt. Csak nem ijedsz meg egy kis tűztől, azonnal menj vissza! Azt de azok az enyémek! Ó, hála a törpegeknek, hogy visszajöttetek.
Törpapa, micsoda hihetetlen élményben volt Tegyél részünk? le! Követelem, hogy tegy azonnal tegyél le! Jaj! Ez fölháborító. Tudom már, mit fogok csinálni. Tűz fog szólni a tűzzel. Olyan lényt követelek, aki nem fél a tűztől. Vége már a napnak ezzel, ne fordulj hozzám több kéréssel. Elérkezett számomra a pihenés ideje. Ó, te rigolyás könyv, nincs is rád szükségem. Ismerek egy lényt, aki nem fél a tűztől, mert tűzből van. Na majd én megteremtem. Abrakadabra, szüless meg, tűzlabda! Jaj, nem, én nem tűzfalat, hanem tűzlabdát mondtam. Jaj, nem, jaj, a házam, jaj, nem, a házam! Sikerült, szia, miau! Megmentettem a házunkat, a jó öreg házunkat. Jaj, bizonyára igaz az a mondás, cicuskám, hogy mindenütt jó, de a legjobb, jaj, otthon.